Köszöntöm nézőinket! Április 25-én szombaton lenne 96 éves Szenes Iván, Emerton-díjas író, dalszövegíró, dramaturg, zeneszerző, érdemes művész, mondhatjuk azt is, hogy költő. Nem sokára majd ráemlékezünk Szenes Andrea segítségével. Előtte azonban maradunk az emlékezésnél, nem sokára Szenes Hanna gondolataival, hiszen az elmúlt napokban ünnepeltük a II. Világháború hőseire és áldozataira emlékezve, illetve köszönet nyilvánításképpen mindenkinek, hogy a független Izrael állam létrejöhetett, és Szenes Hanna munkásságából az Éli-Éli című dalt mindenképpen hallgassuk meg, utána Szenes Andrával beszélgetek. Videóhívással itt van velünk Szenes Andrea, és nyilván kössünk vissza egy picit az előző bejátszáshoz, ahol Szenes Hanna Éli-Éli című szerzeményét, munkáját láthattuk, hallhattuk. Esetleg van-e ehhez hozzáfűzni valót? Nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Örülök, hogy itt vagy velünk. Szenes Hanna egy nagyon-nagyon fontos része volt az életemben, sokat hallottam róla gyerekkoromban, családunk része. Az ő apukája és az én apámnak az apja, az én nagypapám testvérek voltak, és nagyon-nagyon érdekes, hogy ebben a családban mindenki költő lett, és tulajdonképpen Szenes Hanna, amellett, hogy Izrael, és ma már Magyarországnak is nemzeti hőse, egy hihetetlen tehetséges slágerszerző is, ugyanúgy, ahogy édesapám mondhatnánk, hisz az előbb hallott dala az Eli Eli, amit egyébként tudok kívülről, és igen. Megmutassam. Eli Eli, se lóiga mérlő olám, ha hol vahajám, rissrussel hamáim, brakhasamáim, tirat hádám. Elmondom magyarul is, hogy add uram, nem mondom ez egész, add uram, hogy sose legyen vége az égnek, a földnek, ember imának. Tehát olyan csodálatos sorokat fogalmazott meg, és ő olyan Izraelben kicsit, mint Magyarországon a Petőfi Sándor, és ez az olyan, mint egy óriási sláger. Tehát ez mindenki ismeri, és valahogy azt mondom, hogy édesapám talán annyiban különbözött a Szenes Anikótól és az ő édesapjától, és a saját apukájától is, hogy ők mindannyian nagyon-nagyon tehetséges költők voltak, és mindannyian nagyon-nagyon fiatalon ezért vagy azért, de elhagyták a földi világot, és hála jó Istennek,
apukám az édesanyja gényeit örökölt a nagymamámét, aki 98 éves. És ugye 96 éves lenne 25-én, viszont mielőtt róla beszélgetünk egy picit, de már a következő kérdés is tulajdonképpen erre vonatkozik, áruld el nekünk pontosan, honnan jelentkezel most, mi ez a szentély, ahonnan most láthatnak így a tévénézők videóhíváson keresztül. Hát ahonnan én nagyon nagy sok és hatalmas szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt édesapám híres zongorája, ez a piano, amin a nagypapa Szenes Andor alkotott, ezen játszott annak idején Kálmán Imre, Lehár Ferenc, és hát bizony én voltam az a kislány itt a zongoránál, aki itt téblából, ennél a zongoránál, és így született meg a kislány a zongoránál dal. Ez édesapám dolgozószobája, ez itt mögöttem az íróasztala, mögöttem az ablak, amin hogyha átlátnátok, de nem láttok át, ott van az a szobor, ami ihlette a lazítani, ugye, hogy mit látsz? Próbálj meg lazítani, így van. Főszobor, tehát ez a szentély itt a dolgozószobában. Köszöntök mindenkit, ahol a legtöbb magyar sláger született. Kicsit beavatsz minket a kulisszatitkokba. Hogyan nézett ki Szenes Ivánnál egy születésnap? Ugye ott van a Szenes istáló a paripákkal. Kós, Aracki, hosszasan sorolhatnám még a neveket. Jöttek köszönteni, jöttek ünnepelni, volt meglepetés esetleg? Hogyan nézett ki egy-egy születésnap? Hát mi nagyon-nagyon nagy születésnaposok voltunk, és mindig szülinapú verseket kapott mindenki. Hát ugye főként az Iván írt mindenkinek verset, de ugye az ő születésnapján én is, meg mindenkinek, még anyukám is mindenkinek felsége volt verseket írni. És Kós János, aki a Szenes istállónak a kedvenc legjobb paripája, és valahogy amikor apukámra emlékezem, akkor ő rá is mindig emlékezem, mert Szent Simán Rozi, de nem lehetünk beszélni, hogy ne beszéljünk Kós Jánosról, a legjobb paripáról. Ő mindig megjelent, és mindig hozott egy kislány a zongoránál festményt, vagy egy kislány a zongoránál szobrot, tehát valahogy ő nagyon benne volt a családi születésnapokban, de többi énekes is mindig eljöttek. Tehát nagyon nagy születésnapok voltak, és én is mindig írtam verset, és ugye az elmúlt 9 évben nem írtam, de most 10. évforduló van, és el is határoztam, hogy most az lesz az én ajándékom, hogy írok egy új dalt a koncertre apámnak. Ezt akkor majd szeptemberben ugye megnézhetjük, meghallgathatjuk mi is ott személyesen. Hát igen, hiszem, hogy szeptember 13-án, ami egy nagyon-nagyon érdekes dolog, hogy pont a napjára, és ugye vasárnap a halálának évfordulójára volt, és 10 év eltelt, és most újra 13-a vasárnapra esik. Tehát én nagyon bízom benne, hogy a koncertet már nagy közönséggel is meg fogjuk. Andra, áruld el nekem, 10. éve szervezed ezt a koncertet, hihetetlen befektetéssel, hihetetlen erőket mozgósítva. Honnan ez a mérhetetlen energia évről évre megújulni, évről évre felülmúlni az előző évi koncertet? Honnan mindenre ez a hihetetlen energia? Jó a dalok, jók a Szenes slágerek, ugye, ahogy a sláger is mondja, a Szenes sláger mindig gyógyító. Igen. Ebben a koronavírusos időszakban egyébként, ha hiszitek, ha nem, én napi 5 órát hallgatom, most inkább 6-ot a Szenes dalokat, és valahogy, ha kicsit is ugye elgyengülnék, mert hát be kell valljam, hogy most ugye 10. éve nincs velünk, és most, ahogy kitört ez a vírus, én is egy kicsit úgy meghökkentem, mert ilyet még nem éltünk át, és hogy most nagyon-nagyon hiányzott az apukám, és majd mennek a dalok, és annyira átélem, hogy mennyire jobban érzem magam, és jobban vagyok, amikor mennek a Szenes slágerek. Tehát valamit ő nagyon-nagyon tudott, és egyre jobban rájövök, hogy milyen zseni volt, és mekkora költő. Hogyan alkotott egyébként, kicsit avass be bennünket abba is, hogy hogyan nézett ki az alkotó munka? Nyilván most ott vagy akkor a dolgozó szobájában. Nagyon örülök, hogy ebben kérdezem, hogy pont az jutott eszembe, hogy itt ülök ennél a zongoránál, hogy megjött este a zeneszerző, leült a zongorára, elkezdett lampírozni, mert bocsánat, így fogalmazok, és játszott egészen addig, a apám ott szembe van velünk az ágya, ő ott elhevert, és egészen addig játszotta a zeneszerzőt reggelig, amíg meg nem született a dal. És akkor azon már nagyon keveset javítottak általában. Az mikor dölt el, hogy egy-egy dalt melyik előadó művész kapjon meg, ki énekelje, ki vigye sikere, és utána ugye sorra jöttek még a nemzetközi sikerek is? Általában ez úgy volt, hogy az előadónak írta a dalt. Tehát, hogy például Maris Zsuzsinak megírta a Mama című dalt, és akkor még nem is lehetett tudni, hogy hat gyereke lesz. Tehát ő nagyon-nagyon érezte azt, hogy egy énekesnek mi áll jól. És úgy legtöbb dalát személyre írta. De persze volt olyan is, hogy akkor megírt egy dalt, és vannak olyan dalok, amik énekestől függetlenek. Például az egyik kedvenc dalom nekem, neki pedig a kedvenc dala volt. Ugye ezt már mindenki tudja, hogy a Hosszú az a nap című dalát a legközelebb hozzá. Elmondod nekünk azt a történetet, hogy a küszöbb szóval mi történt? Pontosan, te aztán tényleg nagyon bekészült vagy a
Küszöbb szó, megírta a szöveget előre. Ugye ez azon ritka alkalom volt, amikor anyukámat szerette volna kibékíteni, megírta a verset előre, és belírt azt a szót, hogy küszöbb, és elvitte különböző zeneszerzőkhöz, de mindenki visszadobta, hogy erre a verse, erre a szóra, hogy küszöbb, nem lehet zenét írni, és akkor megírta Szenes Iván maga a zenét, és azt mondta, hogy mindenki jobb zenét írt volna, de hogy ekkora sláger nem lett volna, az egészen biztos, hisz úgy adták át egymásnak az énekesek az évtizedek folyamán, mint a stafétabotot a dalt. Mondjuk el még egyszer a beszélgetés vége fele akkor, hogy pontosan szeptemberben mikor, hol találkozhatunk, immáron Szenes Iván térről beszélgethetünk, ugye ez is egy óriási dolog. Szóval mikor és pontosan hol találkozhatunk, sőt előzőleg van egy kisebb Szenes koncert is, merre és hol? Két Szenes, van egy Szenes Iván tér, itt Józsefvárosban, és van egy gyönyörű Szenes Iván Park Győrben. Augusztus 1-én találkozunk, ha minden jól megy, nagyon rokkolok Győrben a Szenes Nem akarom mondani, hogy ez a fő próbája a Budapestnek, hiszen egy teljes mértékben egyenértékű óriási koncertben lehet részünk ott is. És szeptember 13-án, pont a 10. évfordulón találkozunk a Szenes Iván jubileumi emlékkoncerten, itt a Szenes Iván téren. Én ígérem, hogy mindenki 2 méterre fog ülni egymástól, egyébként is jó nagy tér van, szélre rakjuk a székeket, lehet jönni egész. Annyira hipóemberek vagyunk egyébként. Reméljük azért addigra már a koronavírus lecseng. Az egyébként olyan fiatalon írtam azt a dalát, hogy engem nem lehet elfelejteni, és azt azért írtam, mert volt egy vakbérműtéten, és elképzelte, hogy milyen, ha megcsúszik a szike az orvos kezébe. Jaj. Tehát ő ígért ennyire hipóemberen, és mi nagyon vigyázunk egymásra, meg vigyázunk mindenkire. Tehát én azt mondom, hogy szeptember 13-án bátran mindenki eljöhet a Szenes Iván emlékkoncertre. Ide a Szenes Iván térre, ahol egyébként a Szenes Iván Sláger Múzeum egy részének lesz az átadója is. Nagyon szépen köszönöm, hogy rendelkezésünkre álltál, örülök, hogy te is otthon vagy, és láthatólag vigyázol magadra, és külön köszönöm, hogy beengedtél bennünket az otthonodba, így a videóhíváson keresztül, és folytassuk majd ezt a beszélgetést, akár személyesen itt a stúdióban is valamikor. Nagyon szépen köszönöm, hogy rendelkezésünkre álltál. Hát én számomra volt megtiszteltetés, hogy ide beengedhettem kedves nézőinket Szenes Iván otthonába, és bízom benne, hogy ez a régi legenda folytatódik, hogy aki itt járt, azzal mindig elkezdenek jó dolgok történni. Tehát aki most minket nézett és betekintett ebbe a szentélybe, megnézte a zongorát, azzal kezdjenek el jobb dolgok történni, még jobb dolgok. Mindenkinek nagyon jót kívánok. Köszönöm szépen, hogy rendelkezésünkre álltál, nézőinket pedig bíztatom, nézzék tovább a Heti TV-t, viszontlátásra.